Az, hogy ez az ország minél jobban éljen, minél jobban éljenek a magyar emberek, és minél jobban tényleg, amit mostában kitűztünk célként, Európába visszataláljunk, egy modern, európai, demokratikus országot tudjunk létrehozni, és ennek rengeteg sarokköve van. Sajnos látjuk, hogy a propagandába évi 250 milliárd forintot szivattyúzunk. Elképesztő mennyiségű pénz, és ez a mi pénzünk, ne legyen kétségünk felőle. Ez a mi adóforintjaink, amik arra mennek, hogy császárelvtárs zaklassa gyakorlatilag már a határon túl is a barátainkat, legyen az bármilyen szavazó egyébként. Mert én azt gondolom, hogy ez egy zaklatás, ami történik, de ez egy más témába tartozik. Úgyhogy azt kell, hogy mondjam, hogy a másik téma, amiről itt szerintem nagyon is időszerű és nagyon is jó helyen vagyunk, hogy beszéljünk, az a 3,4 millió honfitársunk, aki elment Magyarországról 2010-től. 3,4 millió emberről beszélünk, akik tartósan külföldön élnek. Ez egy olyan elképesztő emberanyag, egy olyan elképesztő mennyiségű tudás, akarat, tehetség gyűlt össze, ami én azt gondolom, hogy mindenképpen nagyon jó lenne, ha valamilyen szinten tudnánk együtt dolgozni a rendszerváltás után, jövőre 2026 után, és ezért mindannyiunkra számítunk. Ez az első lépés, hogy Palko is hangsúlyozta, és én is nem tudom eléggé hangsúlyozni, nekünk az egy kérésünk van, hogy rengeteg jó ötletet hallunk, és köszönjük szépen, viszont az egy kérésünk van, hogy minél több ember arra bizonyos április 12-ére, valószínűleg április 12 lesz, minél több ember haza tudja jönni és itthon tudjon szavazni. Úgyhogy én nekem tényleg ez a legfontosabb üzenet, ha valamit ma haza tudtok vinni magatokkal, az összes szigetnek, külföldi tagunknak, hogy minél többen el tudjatok ide Magyarországra jönni, és tudjatok szavazni. Ennek megvannak a követelményei, vagy megvannak a feltételei, úgyhogy én erre biztatlak titeket, amikor szigeti találkozókat tartotok, legyen az Strasbourgban, legyen az Londonban, legyen bárhol, hogy ezt az üzenetet vigyétek tovább, és ezen gondolkodjatok, hogy lehet ezt minél jobban megoldani. Mert ez az egyik kulcsa, én azt gondolom, először hogy tudunk összefogni a külhonban élő magyarokkal. A másik pedig az, hogy utána mit fogunk csinálni. Gyakran beszélünk arról, hogy szeretnénk valóban a fiatalokról beszélünk, de régebb óta fiatalokról is, hogy valamilyen módon be tudjuk csatornázni ezt a tudást, ezt a tapasztalatot, amit gyűjtöttek. Alapvetően egyébként 2004-ben, amikor beléptünk az Európai Unióba, úgy gondoltuk, hogy ennek az egyik oka az, hogy az oktatásban a fiatalok részt tudjanak venni, illetve hogy külföldön tapasztalatot tudjanak gyűjteni, nem csak a fiatalok, hanem mindenki. Ezzel önmagában még nincsen probléma, hogy esetleg külföldön valaki tapasztalatot gyűjt. A probléma ott történt, hogy ez egyirányú lett ez a kivándorlás. Ennek köszönhető ez a 3,4 millió ember, aki 2010 óta elhagyta az országot. Tehát bizonyos időn én abszolút egyetértek azzal, mint régen is volt a középkorban a C-mestereknél, ugye a legjobbakhoz mentek tanulni. Elképzelhető, hogy ahogy szoktuk mondani, nálunk szerencsésebb fejlődés történeti országokban esetleg valamit jobban csinálnak, vagy régebb óta csinálnak valamit jobban. Úgyhogy ott nem bűn és nem is szégyen tanulni azoktól, akik valamit jobban tudnak. Ebből a szempontból ez teljesen van. Itt a probléma az, hogy föl sem merül a legtöbb emberben, hogy ugye hazajöjjön. Mert nincsenek meg a körülményei, stb. Úgyhogy ezen mi dolgozunk, hogy valóban egy komplex olyan programot tudjunk létrehozni, letenni az asztalra, amivel vonzóvá tudjuk azt tenni, hogy Magyarországra visszajöjjetek, ha más nem, és én ezt gyakran elmondom, akár időszakosan is. Ugye nem várható ez, hogyha valakinek egy egzisztenciája van, lakáshitele, gyereket iskolába, hogy azonnal jöjjön. De én arra biztatnék mindenkit, hogy valamilyen módon igyekezzünk kitalálni együtt, hogy lehet becsatlakozni, hogy lehet ezt a rendszerváltást segíteni. Ennek tényleg egy közös gondolkodás lesz a módja. Ez volt a másik. A harmadik pedig, amit szeretnék mondani, tényleg az, amit én tapasztalok, és ez volt az első, amire visszautalnék az apátyába való kilépésre. Ez az összefogás, amit én eddig nem tapasztaltam Magyarországon az életemben, azt a fajta társadalmi erőt, amivel látszik, hogy hiába a propagandamilliárdok, hiába a naponta előtt milliók, 100 milliók, amit a Tisza párt és Magyar Péter lejáratására próbálnak hajtani, tényleg itt is látjuk a Hír TV-nek a prominens képviselőit, vagy említhetnék másokat is egyéb propaganda oldalakról, propaganda tévéktől, mert tényleg ez nem más, mint egy Goebbelsi propaganda, valóban. Tehát ennek minden kritériumát kimeríti, abszolút csak ezzel foglalkozik. Szóval hiába ez a rengeteg pénz
semmit nem ér, amikor a magyar emberek összefognak, és meglátjuk azt, hogy mi valóban egy nemzet vagyunk, és a magyar emberben hiába más a háttere, máson nagyon legyen határon túl, ugye Erdélyben, Vajdaságban, a Felvidéken, vagy bármilyen más határon túli magyar, vagy az anyaországban élő magyar, legyen budapesti, vagy nem budapesti, ugye ez is egy mesterséges árok, amit ástak nekünk, hogy egy ilyen ellentéteket szítottak Budapest és most idézőjelbe teszem vidék között, ugye, hogy megosztani próbálnak, mindeközben a 60 pusztai dácsa épül a mi pénzünkből, amit tudjuk, hogy egy be nem fejezett mezőgazdasági intézmény, vagy hogy is hívták ezt most legutoljára, aki látta ezeket, szuper kis mémek vannak róla, hogy 14. Lajos lehet látni Versailles előtt, és a szájából kijön a buborék, hogy ez egy mezőgazdasági intézmény, vagy mezőgazdasági épület együttes. Nyilvánvalóan tudjuk, hogy mi történik. Tudjuk, hogy hova mennek ezek a pénzek, látjuk, és azt is elárulhatom mindenkinek, hogy bizony ennek meg lesz a következménye. Indulni fog az Út a börtönbe program, amire nyilvánvalóan rengeteg jelölt lesz, úgyhogy ennek külön és létre fogunk hozni egy nemzeti vagyonvédelmi és visszaszerzési hatóságot, ha most jól mondtam pontosan a nevét, aminek különleges jogkörei lesznek, és ezeket az ügyeket fel fogja deríteni, mert ez nem mehet tovább. A korrupció Magyarországon ipari szintet öltött. És azt gondolom, hogy ez is jól mutatja, hogy fölébertünk. Az jól mutatja, hogy összefogunk, és amiről az István beszélt az előbb, hogy Erdélyben annak dacomán ugye a Duna TV-nek egyéb csatornáknak összeadták ezeket a pénzeket. Hát én ezt látom most itt a Tiszában. Mi 0 forint állami támogatást kapunk, 0. Mindent, amit láttok, azt az embereknek a felajánlásai az embereknek, és legyen ez a felajánlás bármi. Tényleg tavaly óta, másfél éve látom ezt az országjáráson, hogy aki amit tud, azt ajánl föl. Valaki tapasztalatot, tudást, valaki abban segít, hogy a színpadok álljanak, valaki esetleg szállást, élelmet ajánl föl. A magyar ember az ingét is odaadná, hogyha kell. És igenis nagyon jó szívű a magyar ember, és én ezt tapasztalom. És ennek az összefogásnak semmi nem tud az útjába állni. Ezért fogunk, és biztos vagyok benne, hogy 239 nap múlva mi győzni fogunk. És igen, nem is titkolt szándékunk, hogy nem kicsit, hanem nagyon fogunk győzni. Bizony erre szükségünk is lesz egyébként, hiszen rengeteg olyan dolog van, ezért törekszünk arra, hogy 2/3 győzzünk, mert rengeteg olyan sarkalatos törvény van, amit ez a rezsim átvitt 15 év alatt, és ezeket vissza kell vonni, vagy meg kell változtatni. És itt lehetne a részletekre is belemenni, most nem akarok mindenről, de van kérdés, nagyon szívesen próbálunk válaszolni. Mondom, itt, ami szerintem a nemzetközi Tisza-szigeteknek a legfontosabb az egy, hogy minél többen haza tudjatok jönni szavazni, és biztosatok el mindenkit, és ezt mondom, hogyha lehet, minden sziget találkozónak valahol ez legyen a központi témája. És erre rengeteg más dolgot rá lehet fűzni, egy bográcsodás, bármilyen közös programot. Ebben nagyon szívesen segítenek a Tiszapárt központjából, hogy ebbe megszervezni, összekötni, ötleteket adni, hiszen viszonylag nagy tapasztalat gyűjt össze nálunk rendezvényszervezésben, abban, hogy hogyan kell a közösségeket összefogni. Úgyhogy ezt nyugodtan éljetek el, ahogy mondta is a Palko kollégám, nyugodtan keressetek nemzetközi Tisza-szigetekkel kapcsolatban. Mert ennél ez az erő, ami itt van, ezt már csak be kell csatornáznunk, és legyőzhetetlenek vagyunk, mert biztos vagyok. És ugyanúgy, ahogy az István is mondta, bizony a fideszes szavazók is, ők is magyar állampolgárok, ők is magyar emberek, lehet, hogy másra szavaztak eddig, de attól még ugyanúgy a nemzet részei, és a Tiszának a miniszterelnöke, a Tiszának a kormánya minden magyar miniszterelnök és minden magyar kormánya lesz. És ez igaz határon innen és határon túl is. És elég volt ebből a megosztásból valóban. Elegünk volt abból, hogy minket hergelnek, ugye a vidék, Budapest, határon túl, határon innen. Miért? Mert ne nézzük azt, hogy valójában mi történik. Hogy a Lady Milliárd már a holdra tart lassan, mi meg még mindig ott vagyunk, hogy nem működnek a klímák. Most hallottuk a Székesfehérvári kórházban, hogy olyan fertőző baktériumok terjengenek a vízben, ami életveszélyes. Nem tudom, hogy van, remélem, hogy jól van a kisbaba, aki megfertőződött, és jobbulást kívánunk neki, illetve hogy milyen hazugságokba mennek bele. Képes arra az egészségügyi államtitkár, hogy letagadja a tényeket, letagadja azt, amikor benyitnak a szülőszobába az egyik legintimebb pillanatban szerelők. Mert ennyire képes most az egészségügyi államtitkár, hogy hazudozzon, nem azzal foglalkozik, hogy működjön a kórház, nem azzal foglalkozik, hogy leállt az EST, és embereknek az élete került kockára. Emberek nem jutottak hozzá a létfontosságú gyógyszereikhez, például inzulinhoz nem jutnak hozzá, ez akár valakinek az életébe is kerülhet, reméljük, hogy ez nem így történt. De ahelyett, hogy ez a kormány ezzel foglalkozna,
és segíteni a magyar embereket, a hazugatással van elfoglalva. És ugyanígy lehet minden területen kiemelni ezeket a dolgokat. Ez szomorú, de itt tartunk a 2025-ben viszont, ahogy mondani szokás, hajnal előtt a legnagyobb a sötétség, és én azt gondolom, hogy a láthatáron már nem csak dereng, hanem most már világít az a fény, a változás fénye, a Tiszának az ereje, amivel ti is itt vagytok, amilyen mi is itt vagyunk ma 40 fokban, ahelyett, hogy valahol strandolnánk, esetleg Balatonon, Velencei tó, vagy itt látható Dunában lennénk, vagy a Tiszán. Ehelyett itt vagyunk, és arról beszélgetünk, hogy hogyan fogunk egy új országot építeni, ennek minden velerájóával együtt. Úgyhogy én ezt nagyon-nagyon köszönöm, és ezt tartsuk meg, 239 nap múlva rendszert fogunk váltani. Köszönöm. Köszönjük szépen, csatlakoznék a beszéded elejéhez a szavazatok problématikájához. Én mindenkit arra biztatok, hogy megjelent a Tiszának is a felhívása, hogy álljunk be szavazószámlálónak. Tehát mindenkit arra biztatnák, aki érez magában erőt, bátorságot, hogy ezt tegyen meg. Most egy szegedi csoporttal, kutatócsoporttal dolgozunk azon, hogy ezt Erdélyben hogy tudjuk megvalósítani. Kemény dió lesz. Ugye itten levélszavazatok vannak, teljesen átláthatatlan a történet. A következő, amit szeretnék mondani, üdvözlendő, amit Dani is mondott, és ezt a Magyar Péter a minap megerősítette, ugyanis egy fórumon föltette neki egy magyar állampolgár, egy polgártársunk a kérdést, hogy ő hány millió, tehát vallja-e azt, hogy 15 millió magyarnak lesz az állampolgár miniszterelnöke, ahogy ezt annak idején elhangzott. Erre a Magyar Péter nagyon jó választ adott, és innen is üzenem és köszönöm nektek, hogy bocsánat, van mindig meghatódom saját magamtól. hogy sajnos már nem vagyunk annyian, de a Kárpát-medencében élő és a világon élő, tehát ő pontosabban fogalmazott, de az volt benne, hogy a világ összes magyarjának és a világ összes magyar hazaszerető polgárának szeretne a miniszterelnöke lenni. És ezt innen is köszönjük. A üdvözlendő és parajdon elhangzott, ami ellen menni kell, és ez is köszönet, hogy végre 30 év után elhangzik és kimondásra kerül, és a Székesfehérváron is elhangzott Borbély Alexandrától, amit üdvözlendő, hogy ne Magyarországon mondják meg, hogy mit kell tennünk Kolozsváron, mit kell tennünk Kassán, hanem engedjék azt, hogy az átláthatatlanság megszűnjön, és ugye a Magyar Péter nagyváradóra ezen utalt is, hogy minden rákfenne, ugye Erdélyben is, ezt most én mondom, az átláthatatlanság, a politikai lojalitáshoz között támogatások és a civil szervezetek megosztása is, ha már ezt utoljára hagytam, de ez a legnagyobb rákfenné a dolgoknak. Tehát tulajdonképpen az elmúlt 15 év Erdélyben, hogy itt is a civil szervezeteket szétrombolta, szétbombázta. Tehát a civil szervezetek 1-2 millió forintot kapnak, 3 millió forintot kapnak mondjuk kulturális rendezvényre, addig például belefejezett szálloda projektekbe, ami most jelent meg a Magyar Hangtól, és letagadják és hazudnak egyébként egy személyes kitét, hogy az igazgatónő, aki ezt a Proekonomika alapítványt vezeti, az nekem gyerekkori pajtásom volt, és azzal próbál kimenekülni ebből, hogy mindenki hazudik, és így, ha én igazi székely ember vagyok, nézek a szemébe, és amikor visszaírom, hogy természetesen gyere, üljünk le, vannak találkozók, beszéljük meg, akkor visszaírja, hogy hazugokkal nem tárgyalok. Tehát ez a stílus sajnos Erdélybe is átgyűrűzött, ez nem volt eddig így. Csak akarom mondani, hogy 1,5 és 7,5 millió euró ment szállodafejlesztésekre, ami nincs befejezve. De ezt az erdélyiek se tudják, tehát ez egy erdélyi embernek, akivel még azt szeretném mondani, hogy a depolitizált emberek megszólítása Erdélyben elég könnyű, és erre majd elmondok egy személyes történetet. Az itteni, ugye mert 2 vak életet élek, az itteni depolitizált embert is könnyű megszólítani, mert a hordjuk vagy visszük, amit én is kiosztottam jelen pillanatban 230 Tisza hangot Nagyszékelyben, nem annyira, tehát hatásos, mert elolvassa, de az a hatásos, mikor a mezőre kimegyünk, vagy segítségkel, akkor együtt dolgozom én a fideszes szavazóval és a jobbikos szavazóval.
És ott valahogy, mivel kocsma nincs, hál' Istennek, mert lehet, hogy akkor más lenne, de valahogy a munkába, a kaszálás közben, vagy a kapálás közben, vagy a vályokház újítása közben, valahogy ezek az ellentétek eltűnnek. Sőt, mondják, hogy mondjál még igazi híreket. De komolyan most már ott, tehát amikor készültem Nagyadorjánba, átjött az egyik nagyon kedves falusfelem, és azt mondja, hogy látta a Facebookon készülök Nagyadorjánba, és ő szívesen, az se érdekli őt, hogyha összetisztázzák, de jön segíteni nekem, mert látja, hogy milyen fontos dolgot teszek, nem a Tiszáért, nem a Fideszért, nem az RMDS-ért, hanem maga a magyar emberekért, az erdélyekért, hogy üljünk már le végre a felébe párbeszédet folytatni, mert senkinek nincs kedve erre, ami most már megy. Se Fideszesnek, sem RMDS-esnek, sem Jobbikosnak, itt egyetlen a propaganda médiának és a harcosoknak, akiket kőkemény pénzzel, milliókkal megfizetnek. Itt az egyszerű embert nem szabad összetéveszteni azzal, akik fizetett lejárató kampányokat folytatnak. Mert a falusi ember, aki reggeltől estig a mezőn van, és alig tudja a nyugdíja mellé megtermelni azt a kis paradicsomot vagy paprikát, nem azzal fog foglalkozni, hogy digitális harcosként leül és Orbán Viktornak a marhaságait mondja, hanem azzal fog foglalkozni, hogy átjön hozzám este egy jó pohár borra, és megbeszéljük, hogy mi a fene van a répával, a poloskát hogy lehet kiirtani, és hogy lehetne a szomszédot meggyőzni arról, hogy belterületen ne permetezzen, írtsa ki a parlafüvet, és olyan terményeket termeljen, ami hasznot hoz a falunak, és nem a nagy globális mezőgazdaságnak. Nem is értem ez, ami eluralkodott a falvakon. A következő is ezzel zárszóként szeretném mondani, a szeretet kampány jegyében kipróbáltam. Parajdon volt egy nagyhangú úriember, ezt felhatalmazott, hogy ezt elmondhatom, egyébként ezt az oldalon is feltettem. Arra kért engem egy 80 éves professzorom, hogy próbáljak meg ezekkel az emberekkel, nem a provokátorokkal, nem az amúgy szélsőséges nézeteket vallókkal, akik arra büszkék, hogy a Facebook oldalukon 1000-2000-4000 ember szitkozódik, hanem azt, akit berángattak, és ez a masszőr srác volt, akit egyébként a Gulyás Marci műsorában láttátok, ez a Kálmán pár, és a Marci. És ugye ott azt látjátok, hogy a végén tényleg két ember ül egymással szembe a kis széken, meghatva a film, és beszélnek. És akkor azt mondtam, hogy 80 éves professzor úr fölhívott engem, aki egyébként nagyon sokat segít az egész erdélyi néplélek megértésében, engem is, hiszen én ott nőttem fel, de azért mi ugye tehát hatalmas Erdély, a pácium, a válság, tehát sokakon különbözőek. És felhívtam ezt a Károlyt, és először ráírtam, és visszaírt, hogy tudnánk-e beszélni. És ott elkezdtünk csetelni, és egyszer csak rám kérdez, hogy felhívhatnak. És fölhívott. És megkértem szépen, hogy vegye el azt a videót, amiről a Magyar Péterre azt mondja, hogy kitekeri a nyakát, hogy vegye el azt a videót, amire a melegetre éghajlatra küldi, mert ez nem kommunikáció. Elnézést kért, és azt mondta, megteszi, nem is a Magyar Péterre volt dühös, hanem tulajdonképpen valami szemüveges újságíró, akit azóta sem tudok kideríteni, hogy ki, és lehet, hogy valami propagandista volt, és ma úgy váltunk el, hogy őt nem érdekli, és ezt én meg is írtam, hogy nem érdekli, hogy ki piszás, ki milyen politikai nézetet van, mindenki szívesen lát, hogyha meg akar gyógyulni, nem fogja a tekergetést is egyébként úgy értette, hogy a Péter azt mondta nekem, hogy a Péter nyakát egy picit megmasszírozza, hogy az ugyanúgy kérjen. És engem személy szerint meghívott egy közös éneklésre, és a Öldött Káposzta Fesztiválra, azért nem tudom, hogy mi lesz, de én elfogadhatném, hogy ha időm lesz, én tényleg elmegyek, és meghívott egy pisztánk vacsorára is egy első ingyenes nyaktekergetésre. Azért óvatosan is. Azt gondolom, hogy ha a Gulyás Marcit nem tekergette úgy, hogy még mindig a képernyőn van, akkor engem földíjét, és azt akarom mondani, hogy még utolsó szóként, hogy ez gyerekkoromban is így volt, a szüleim és a nagyszüleimmel vitáztak a faluban emberek, ők is, mindenki vitázott, de valahogy ez másnapra eltűnt. Másnap, mikor meg kellett rakni a szekeret szénával, vagy a
elmentél valahol a városba bevásárolni, akkor ugye valaki el kellett lássa a tahányt meg a disznót. Akkor ott nem számított, hogy te rendőr vagy kommunista vagy milyen pártba tartozol, még a vad kommunizmusban sem, amit írtottak belőlük egyébként, mert a kommunizmusban az szépen összeszólta a magyarságot csuda, és ezt most valahogy ez a Fidesz kormány, még Orbán Viktor vezérletével, amit nem akar senki tudomásul venni, vagy nem senki, hanem ezek a propagandisták, meg az Orbán hívők nem akarják tudomásul, hogy meg vannak vezetve. Tehát a zárszóként azt szeretné, párbeszéd, szeretet, gyűlöletre ne válaszoljunk gyűlölettel, és akkor minden fantasztikus lesz szerintem. És meg fogjuk nyerni ezt a csatát, meg fogjuk nyerni ezt a választást. Én arról tudom biztosítani, hogy én októbertől elkezdem, és azt a tanácsot fogom megfogadni, hogy érthető nyelven, lemenve a poklokig, és szembeállva azokkal a barátaimmal és ismerőseimmel, akik színészként engem Erdélyben egyébként nagyon szerettek valamikor, most meg csak félig, vagy egyáltalán nem, úgyhogy hajlandó vagyok, és ezért, hogy megváltozzon ez a rendszer, hajlandó vagyok mindent elkövetni veletek együtt, és köszönöm szépen, hogy itt lehettem. Igen, Melegbe is